ismerjék most meg a nemzetközileg is elismert János Zsoltot. Vendégem János Zsolt, nemzetközi elemző, tanácsadó, jó napot kívánok! Itt van velünk János Zsolt. Vendégem pedig János Zsolt, független pénzügyi szakértő. Jó reggelt kívánok! Szerintem a legnehezebb az ember életében megtalálni azt a területet, amivel neki igazából foglalkoznia kell. Egész életemben kerestem azt, hogy mik azok a területek, amiben jó lehetek. Kitöltött tesztet János Zsolt elemezte ki, és gyorsan kiderült, sikerült Gergőt alaposan átvilágítania. Vannak azok az alapelvek, amiben nem kell koncentrálni, mert megvannak a reflexek, és ott érdemes tovább menni és javulni, és hol van az, ahol azt mondja, hogy egy kicsit meg kell erőszakolja magam. Nem vagyok azzal egyedül, amikor azt mondom, hogy egy picit unom azt, hogy mindig a válságról van szó. Évtizedek óta tudjuk és látjuk azt, hogy a rendszerekkel változzanak. Azt tanácsoljuk, hogy tartalékokat szükséges felépíteni ma, még inkább, mint eddig. A másik oldalról pedig mindent megtenni azért, hogy az aktuális munkahelyemet, ha van munkahelyem, akkor ezt meg is tartsa. Érthető, hogy az emberek szeretnék, nem csak itt Magyarországon, hanem világszerte megmenteni azt a pénzüket, amit félretettek, de pillanatnyilag a félelmet veszik meg. Az aktuális válság is azt mutatja, hogy legalább 5-6-7 különböző befektetési eszköz tudja megadni a biztonságot nekem, és nem egy, ami állítólag a legideálisabb. Hát nem tudom, hogy Kassa-TV tulajdonképpen Hol rekett meg? Igen, hol rekett meg tudjuk ebben a dologban, de János Zsolt karriertanácsadó biztosan rajta is segít majd. Fel kell tennem azt a kérdést, hogy mibe vagyok valójában jó. Ez a fiataloknak is nagyon fontos, mert csak abba tudok valódi eredményt elérni, amiben meg is van a tehetségem, megvannak azok az attitűdök, amiben megfelelően a szakmát meg tudom tanulni, és akkor fel tudom azt is mutatni, hogy nap mint nap milyen értéket termelek én ennek a cégnek. Ez a szabad piacnak a jele, hogyha nem vagyok nagyon jó, és nincs meg az értékem, amiben meg is tudom tartani a helyemet, akkor nagyon nehéz lesz. Nagyon sok ember az elmúlt évtizedekben nem tette fel azt a kérdést, hogy milyen értéket tudok én ma termelni a saját cégemnek. Miért van rám utalva ma a főnököm, a vezetőm, de ezt a kérdést fel kell tegyem a jövőben. Egy kis embernek, egy privát ügyfélnek ma a hírek után rövid időre kapkodni és próbálni követni az eseményeket lehetetlen, mert túl lassú. Az sem érdemes most túl pozitív hozzáállásból az elmúlt évtizedekből, amikor mindenki azt állította, hogy a világ csak egy irányba tud növekedni, most nagyon pessimista oldalra átesni, és azt mondani, hogy minden össze fog omlani. 2 kérdésre ad a teszt választ. Az egyik az, hogy miért csinál valamit, és a második kérdés az, hogy hogyan.